Sziasztok, én UHT vagyok. Én meg Milka. És ez itt a csatornánkra az első rész, Hunger Games. Hát nagyobb esélye van, hogy több Hunger Games, ezzel lesznek gameplayek, tekit, sima Minecraft, minden. Igen, és most feljöttünk egy szerver. Ezek a kitek vannak. Kámen, ez fogalmam sincs. Az nem ilyen potis? Darf az se tudom, ezek újabb, az meg. Mindegy, én leszek Spider-Man, te legyél Darf. Jó. Spider. Itt vagy. You are. Látod, Miért no? no? Miért no Spider-Man? Hát nem az azt jelenti, hogy lenne. Szóval az vagy. Ja, jó tudni. Nem vagyok nagy angolos. Te németes vagy. Ja. Hol vagy amúgy? Én itt vagyok mögötted. Hol? Most flyolsz. Én flyolok, anyád flyol. Ja, milyen Hercules skined van. Nekem meg szexi Jézus. Ez honnan ikra? Ja, jó, ezt tudom mi. Ez a régi mi az? Animációs geci. Ja. A Dragon Ballból. Ja, tényleg. Nem, 17. Akkor Darf lettél? Darf lettél? Én az. De remélem, hogy helyre dob. Az a szar, hogy... Hogy sivatagba fog dobni. Ja, hogy sivatagban vagyunk. És... Ó, találtam fát, jó, itt van egy dzsungel mellettünk, szedjél sok kaktuszt. Hol vagy? Nem látlak. Itt vagy. Hol? Na, Jó, menjünk. szedjél kaktuszt. Gyere. Kiszedték. Erre van, gyere erre. Erre van Megyek. fa. Csak nincs Optifine-om. De megyek feléd. Itt van szén. És nem érdekes. És mit tud ez a Darf? Nem tudom. A Darf az azt hiszem, hogy... Nem mondok inkább semmit már. Már nem. Jó van. Amúgy kakaóbabot is szedjél, már lehet ilyen csokis tejet, amiben nincsen tej, de csokis. Én itt vágom a szedek fát. fát. Látsz? Hát itt vagy a közelben, én is. Védj! De látsz engem? De látsz engem? Mindjárt. Mindjárt meg... Nem. Hol Várjál. vagy? Látlak. Látlak. Na, kellene kakaóbab gyorsan. Én És nem futok. megyünk a föld alá. Várj, nem. De gyere, mert már csak 30 másodperc lesz. 30. Gyorsan csinál a kardot. Még itt elfutok. Ne fuss, adom a Te kardot. gyere. Hol vagy? Gyere el. Itt vagyok. Csinálok egy kaktuszgyúszt. Hagyjad. Ó, várjál. Csak annyira laggolva az 10 egész szerver. szekund. Na menjünk. Csinálok ilyet is. Hogy Gyere már. Csak nekem laggol, mindegy, jó. Nyugi. Relax. Gyere. Na. Hát te gyere. Bazd meg. Jó, Ezt kivette a kezemből a kardot. nekem is, monkáj. Meghaltam. Én is bazd meg. Hát mit nem kapott? Mit nem kapott? Na, mindjárt visszajövünk. Menj. Na, itt vagyunk egy másik szerveren is. Most, Igen, a mi is vagyok? része. Ja.
Hát nem második, hanem a folytatás. Egyébként hol vagy? Ja, itt vagy. Itt Szuper vagyok, vagy mi a fasz. Nem tudom mi. vagy. Szuper. Na most másik ingyenes skinek lettek, azt nemrég kezdtünk el itt játszani. Nézd már azt a Miért ne gyereket. fussál már? Az olyan, mint az én régi skinem. Hova futsz? Nem tudom. Futi, Beleugrok futi. a lávába egy fürdőbe. Ne buziskodj már! Különösen, hogy még a hóban is égünk. Mi a fasz? 2004. 9 éves a gyerek. Az így kell. Fuck my dick. Jó, hogy nem így 6 évesen odaül. Jó, hogy nem így 6 évesen így odaül. Ha figyelj, ma 6 Ő már kockákból látta áll. volt. Hát ez Lego, ez felnőtteknek Lego, hát hagyjad már. De viszont az a szar, hogy nincsenek állatok sehol. De körbenézek, amíg nem kezdődik. Itt van egy rét. De emberek Ó, vannak. van itt egy mocsár. Gombával. Fárom. Jó, az jó. Várjál, hogy kell megnézni? Gyerekkel. Nézd meg a Ott van koordinátákat, jobb oldalt, nézd meg a start. koordinátákat. És jegyezd meg. X124 és Z17. Jó, ide, ezt jegyezd meg, jó? Jó, csak minek? Tudod benne ilyen point. De azért jegyezd meg, mert milyen point? Tudod, hogy így... Na, hol vagy? Hol vagy? Ott vagy. Itt. Gyere, itt vagyok. Itt, Ó, ez mi? itt vagyok, mögötted. Itt. Aha, jó, menjünk Erre arra. van, azt hiszem. Ja, erre. Ezek, merre? Erre? Erre. Nem erre, merre van? Ja, fordítva, vagy... Gyere erre! Benn vagy a Van földbe. Addig szerez kaktuszt, én vágok fát, de nem menjen messzire. Szerez kaktusz sokat. Eddig vágok 6 fát, mert annyi kő. Megállt itt a gyerek. Hány kaktuszod van? 4, Jó, még szerez. 5, Csak találj vissza. 6. De te gyere be. Jó, megyek, csak még szerzek fát. 7, 8 felé. 8, 9, Várjál, merre vagy? és megvan a 10. Jó, hol Futok vagy? vissza. Jó, siess. Ott egy gyerek. Még egy perc. Ott van látlak. hátra. Gyere erre, itt vagyok. Megyek. Ott egy gyerek. Nehogy beugor. De hogyan teszünk magunk felé a homokot? Csak gyere le. Leugorhatsz. Beugrottam. Vagy van nálad föld? Nincs. Tessék. Vigyázz. Vigyázz, shiftelj. Hát menj le. Nehogy leugorj. Még mindig nem. Ne ugorj le. Szerzek elegendő követ. Megyek. Kell 6. Kő, meg neked is. De az meg. De ne gyere már belém. Majd tedd le ugye a homokot. 6 az 8. Ott egy gyerek! Shift! 2. Oda tegyél már szendet. Jó, azt követik. De most, te bazd meg! Behoztad a crafting table-t? Igen. Jó, akkor mondjad. Jó. Hát ott a kaktusz. Csinálj juice-t.
Már csak 89-en vagyunk, je. 88. Már csak. Bányát kell Egyszerűség keresni. leszünk, az epic lesz. Kapsz egy ilyet. Nekem van ilyen grove essence. Kapsz kettőt, nekem meg 3 marad. Ez Justin gyorsan befolta. De ez csak akkor egyél, hogyha nincs HP-n, lesz HP-t ad, azt hiszem. Vagy kaját, nem tudom. De azt hiszem HP-t. Jó. Ez amúgy nem tudom mi ez a Growth Essence, de kaptam egy csontport, úgyhogy azt hiszem búza, vagy nem tudom. Nekem is. Te is az vagy. Nem, én Darf, mégis kaptam. Ja, csak 71-en vagyunk. Ott van Ott valaki felmászott. Ja, csak hogy nem tudom, hogy van az. Vágj fát. Ó, leesett valaki. Várjál. Nem, ne vágj. Leesett valaki, van nálam egy csomó fa. Ott van. Ki? Felett. Gyere. Menjünk. Várj, iránytű. Erre, gyere. És az mire Olyan, jó? mint Timó 10 van itt. Gyere erre. Mutatja az embereket, akik közel van. Kenny És Remote ne van sprintelj. közelben. Ne sprintelj. Ha lett kellene mag. Ó, leesett a gyerek. Az mi? Benn van a földbe. Nekem meg eltűnt. Ott van fönn. Ne húzzunk, gyere. Felteleportált. De nem baj, gyere, ne harcolj. De felteleportált és megölt. Istenem. De miért harcoltál? Mindegy, veszem De egyet. felteleportált, mondom, és rám támadt. Én meg belagolok, szuper. Hajrá. Nő kiló. Jó. Ügyes. Már csak 45-en vagytok elvileg. Csak. Ó, vas. Ott vannak egy csomóan. Ott vannak 3-an. Hogy néznek? Elcsórom a vast, azt lépek. Bazd meg, megijedtem. Meghaltál? Aha. Na, ennyi lett az első résznek. Sziasztok.